Nagyon későn és nagyon tétován írtam verseket. Egész más irányokba indult az életem, másképp indult a pályám. Először műegyetemre jártam egy évig. Nyilvánvaló, hogy nagyon erős belső mércéket, amik egyben gátak is voltak, nyilván egy darabig állított bennem az, hogy irodalmi családba születtem, az is, hogy Illyés Gyula lányát vettem feleségül, de azt hiszem az is, hogy van bennem egy majdnem eszelős igényesség, úgyhogy a korai verseimet általában eldobtam, nem lett belőlük semmi. Tehát amiket ha könyvekben lehet találni, azokban azt hiszem 1-2-3 van olyan 70 előttről, a legkorábbi az talán 64-65-ös lehet, ez a kínai tájkép. 72-től kezdtem úgy írni verset, hogy azt gondoltam, hogy most már valóban költő vagyok. Mindnyájunkban ugye több lehetőség rejlik, mint személyiségben, mint egyéniségben. Az, hogy én egy évig a műegyetemre jártam, az nem volt teljes mértékben tévedés. Elég nagy tévedés volt, de teljes mértékben azért mégsem volt. Tehát mindig volt bennem egy olyan törekvés, amelyik valami nagyon higgadt módon próbált szerkezeteket megérteni és látni. Azon kívül esztétikailag ugye bizonyos technikai alkotások engem hallatlanul inspiráltak. Akkor gyermekkoromban is, fiatalkoromban is, most is. És akkor van ismét egy másik szegmense ugye a személyiségemnek, amelyik a nagyon erős, hogy úgy mondjam, ma ezt úgy lehetne megfogalmazni, egy közéleti elköteleződés, és hát nyilván beszélhetünk itt genetikai adottságokról is, de családi hagyományról is. Tehát azért az, hogy az én négy felmenő család közül, amelynek a vére bennem folyik, azok közül három nagyon komolyan részt vett. Legalább 150 vagy 200 évre visszamenőleg közügyekben Magyarországon, az egy meghatározó dolog számomra. Valószínűleg örököltem is, mint kimondatlan étoszt a családomba, ugye egy olyan gyermekkorban, amelyik a Rákosi korszakban folyt, és amikor szó se lehetett arról, hogy az ember közélettel foglalkozzon, hogyha becsületes akart maradni. Tehát nagyon ezért ebből ered a közéleti aktivitásom, amit szintén szeretek és átélek, mindaddig, ami kreatív. És hát szerencsés ember vagyok olyan értelemben, hogy a pályámon, az úgynevezett foglalkozásom, hogy irodalomtörténész vagyok, és hogy műfordító vagyok, azért az nagyon közel áll a költői munkához. Tehát valamilyen értelemben mindig a kultúra egészében mozogtam, de azt hangsúlyoznom kell, hogy sose gondoltam azt, hogy a kultúra ez egy fennebb szférája az életnek, amelyhez ugye a mindennapi életnek és a mindennapi embereknek nincs közük, hanem azt gondoltam, hogy ezek a dolgok szervesen összekapcsolódnak. A költészet múzsaiságáról Robert Gravesnél olvastam, aki nálunk a történelmi regényeiről híres, de ő egy kiváló költő is volt, és ő azt mondta, ami természetesen egy végletes megállapítás, hogy verset csak a szerelemről lehet írni. A megállapítás magja azonban azt gondolom igaz. Tehát azt gondolom, hogy a vers mégiscsak a szerelem, a születés, a halál, a kozmosz, a természet körül kell forogjon, és amikor ilyen típusú indítatások vannak bennem, akkor fogok verset írni. A kínai tájkép az valóban kulcsvers, ez a háromsoros, és ezt már többen észrevették. Tudnilik, ebben benne van a költészetemnek az egyik, nem mindegyik, de az egyik fontos alaphelyzete, ez pedig a kontempláció helyzete. Eljutni eddig a kontemplációs állapotig az nagyon fontos ahhoz, hogy írni tudjon kezdeni az ember. Úgy szoktam mondani, hogy egy helyet és csendet kell csinálnunk az életünkben a múzsának, hogy meglátogathasson és meghalljuk a sugallatait. Természetesen a múzsa és az inspiráció az nem elég a versíráshoz, hiszen a versírás
mint minden művészet, formával foglalkozik, ugye van egy közege a nyelv, tehát van egy, hogy úgy mondjam, mesterségi része is, és a különösképpen egy kezdőköltőnél legalább ilyen fontos az, hogy találja meg a saját hangját. Most ez borzasztóan nehéz volt akkor, amikor én elkezdtem írni 60-as évek második fele 1970 környékén, hiszen, ahogy ezt már elég sokszor elmondtam, 5-6 nagy modern klasszikus írt akkor, idősebb mesterek, akik tökélyre vittek írásmódokat, és azt már nem lehetett folytatni egyiket sem. Tehát ugye én nagyon szerettem és tiszteltem Pilinszkit, aki bizonyos szempontból közel állt hozzám, Nagy Lászlót, Juhászt is. Óriási, ott volt ugye így és óriási műve. Aztán azt gondolom, hogy elég sok rokonságom a Vörös Sándorral is. Na de én nem akartam úgy írni, mint más. És nagyon nagy szerencsém volt, hogy amerikai szakos lévén az egyetemen én elkezdtem mindenfajta irányítás segítség nélkül amerikai költőket, kortársakat olvasni. Akkor fedeztem föl azokat az amerikai költőket, nálam egy generációval körülbelül idősebbeket, vagy az én generációmnál alig idősebbeket, akiknél egy olyan közelítést láttam mind a nyelvhez, mind a világhoz, ami engem felszabadított. Az amerikaiak azt szokták mondani a próza verseimről, hát azok nagyon franciások. Ugye a magyar kritikusok, hogyha valamilyen fiókba be akarnak zárni engem, akkor azt mondják, hogy ezek amerikai versek, mármint az én magyar verseim. Ami mondjuk ékes bizonyíték annak, hogy ezek Kodolányi Gyula versek, amelyek mások, mint mindegyik másik. Engem, az én költői stílusomat, hangomat megtalálni a prózavers műfaja segített, de majdnem ugyanebben az időben kezdtem írni szabad verseket is. És jó ideig ezt a két formát műveltem, de azt gondolom, hogy minél jobban ismeri az ember a költészetet, és minél idősebb lesz, annál jobban tiszteli a hagyományt, és annál kevésbé gondolja azt, hogy ő az első ember, aki verset ír a világon. Tehát ilyen értelemben ugye az avantgárd attitűdnek óriási korlátai vannak. Nem tudok írni verset, amikor nincs bennem az a bizonyos nagy feszültség, ami ahhoz kell, illetve igazából mindig egy inspiráció, egy nagyon erős intuíció az, ami elindítja a verset, és általában véve az első sora az olyankor születik meg a versnek. Ez nagyon érdekes dolog egyébként. Egyszer egy barátommal, egy amerikai barátommal beszélgettem erről, és azt mondta, hogy ha logikailag nem is az kell legyen az első sora a versnek, az később körül lehet venni más dolgokkal, de az a versnek az élő tűzmagva, hogy úgy mondjam, az az első sor, az első mondat, ami megszületik. A jó verset az hallani kell, és amit nem jó hallani, az nem jó vers. Tehát nem hiszem azt, hogy lehet a szemnek verset írni, éppen ezért nem szeretem a hosszú soros, nem szeretem a 20-30 szótagos ugye, verssorokat, nem hiszek abban, ha csak nincs egy olyan belső dinamikája és lüktetése egy ilyen sornak, mint például Whitmannél, tehát mindjárt ellent mondok magamnak, ugye, de az meg kell legyen, az meg kell legyen. Tehát azt gondolom, hogy a nyelv, az anyanyelv sajátos természete, annak az intonációi, annak a lüktetése mindig ott kell legyen a sorainkban. És akkor nyugodtan írhatunk bármilyen szabad verset, mert az a vers csak annyira szabad, amennyire a magyar nyelv engedi. És ez a jó, mert hiszen folytonosan ugye kettős feszültségben jönnek létre a versek, a forma és a formából való kilépés, a forma és a formával való játék, az, amiben létrejön a vers, az a tér, amikor írunk. Amerikai irodalmat tanítottam az egyetemen, angolt is, de főleg amerikait, és abban a furcsa helyzetben voltam kezdettől kezdve, hogy egyszerre elemeztem a költészetet és írtam is. Azonban sose követtem el azt a hibát, hogy ezt a két dolgot összekeverjem. Tehát majdnem, hogy azt mondhatnám, hogy egy másik énem az, amelyik írja a verset, és egy másik énem az, aki elemzi. A vers többet tud, mint mi. A vers nálunk több. És
nem kevesebb, tehát nem frusztrációt érzek, hogy ez a vers ez nem az, amit én akartam, hanem tulajdonképpen nagyon boldog vagyok, mert versírás közben maga a nyelv új meg új lehetőségeket nyit föl számomra, folytonosan visszakapcsolódik a vers alapélményéhez, felgazdagodik. Tehát a vers írás számomra tulajdonképpen egy nagyon boldog tevékenység, és hiszek abban, hogy azok az irracionális forrásai a versírásnak, amik nagyon erősek, azokra rábízhatjuk magunkat. Kezdetől fogva írtam esszét is. És mindig tudatában voltam annak, hogy van egy sokkal racionálisabb írásmód, ami a maga módján tökéletes, amelyre rá kell bíznom bizonyos mondani valóimat, és van egy kevésbé racionális, ugye egy múzsaibb, mélyebbre nyúló ez a vers, és vannak olyan impulzusok bennem, amelyeket a versre kell bízni. Ezt persze rögtön mindjárt módosítom is, mert nagyon széles a határmezdje a vers és az esszé között. Tehát én írhatok esszében akár egyszavas tőmondatokat is, és írhatok háromsoros körmondatokat, tehát az esszé egy hallatlanul nagy befogadó képességű műfaj, és a rendkívül spekulatívtól a nagyon költőig terjed az óriási skálája. A versekről is el lehet végül is azt mondani, hiszen a saját versformáimat, munkásságomat tekintve az egyik végleten ott vannak a prózaversek, amelyek néha már az esszészerűségbe játszanak át, és aztán innen elmegyünk az egészen tömör, rövid, akár csak sóhajtás és felkiáltásszerű formákig. Tehát ezek az igazságok nem abszolút igazságok, inkább azt lehet mondani, hogy mezőkről beszélünk. Van a költészet mezeje, van az esszé mezeje, és ezek átmetszik egymást. Versekről nem szeretek beszélni azért, mert ahogy említettem, ez egy múzsai műfaj, és valóban úgy van, hogy a múzsa jön, közeledik, jönnek, sugallatok vannak, de ha én ezeket kifecsegem, akkor elmegy. Rendkívül diszkrét a múzsa, és nem szereti a fecsegést. Tehát inkább nem beszélek arról, hogy milyen versek lesznek majd, mert ha beszélek róla, akkor nem lesznek, ez egészen bizonyos. Bennem egy olyan világkép van, ami egy neoplatonikus világkép, és annak a rendszeres kifejtése Plotinosztól származik, amely szerint egy középpont körül forog az egész létezés, ugye? Tehát a szellem, a lélek és a létezés szférái, mint a hagymának a különfajta rétegei, úgy veszik körül a középpontot, csak hogy ugye, ahogy ezt írtam prózába is, meg versbe is, tulajdonképpen fölle, mint a hullámlovas, ugye a hullámokon, úgy kerülünk, hol magasabban a középponthoz, hol kivetődünk egészen messze a létezésnek a legszélére, a salakba, hogy úgy mondjam, most a salakon értve egy holt anyagot, amelynek ugye még a molekuláris szerkezete sincsen. Ebből az is következik, hogy igen, vannak dolgok, amelyek hozzánk közel állnak, tárgyak például, amelyeket igenis átlelkesültnek érzünk, és vannak emberek, akikben azt érezzük, hogy nem élnek, el vannak dologiasulva. Én azt gondolom, hogy rendkívül szerencsétlen az a tudós, vagy az a filozófus, aki nem tud időnként majdnem gyermekké válva visszakerülni ebbe a világba, ahol, mint ahogy a kisgyerek ezt átéli, a tárgyaknak van lelkük, és bejön egy ember a szobába is, és érezzük, hogy ő egy élő halott. Én azt gondolom, hogy ez a költészet örök valósága, és hát nem lehet költészet és művészet nélkül, nem élhetünk, ezt tudjuk jól. Ami engem mostanában foglalkoztat nagyon erősen, egy nagy téma kiterjedésében, megírhatóságában is, ez az, amit én a magyar középnek nevezek. Ennek az a lényege, hogy a 30-as évek reformmozgalmaiban megteremtődött egy mentalitás, amelyet sok-sok száz és ezer ember osztott,
amelyik a minőség forradalma volt valóban Németh László szavával élve, de ezek az emberek vezető részt vállaltak a magyar ellenállásban, 1944-ben vezető részt vállaltak az 1945-ös, az ország 45-ös újjászületésében, és fokozatosan ki is szorultak 48-ra. Egy részük elment innen, elmenekült, de megmaradt kint nyugaton is ilyen magyarnak, amilyenekről én beszélek. És ugyanezeket az embereket ott találjuk aztán az 56-os forradalom politikai vezetésében, és ugyanez a szubkultúra, hogyha nevezhetem így, bukkan fel megint 1990-ben. Én nem osztályokról beszélek itt most, nem is szervezetekről és pártokról, és nem is csak családokról. Óriási szerencséje Magyarországnak, hogy ez a magyar közép generációkon át élt, sokszor csak mély áramként és a történelmi pillanatokban fel tudott bukkanni, és jó irányba fordította az országot. Erről szeretnék élni, írni, hiszen tömérdek személyes emlék fűz engem ezekhez az emberekhez, vagy akár csak családi történetek, vagy például olyan memoárok, amik csak mostanában kerültek elő, mert eddig nem lehetett róluk beszélni.